Sziasztok! Vége a magánynak, mert hogy Dominika menet közben meggyógyult. Sziasztok! Hát, igen. Dominika meggyógyult, de szerencsére nem voltak komoly tüneteim. Egy kis szaglásvesztés, egy kis nátha, egy kis szédülés. De sok pihenéssel és házi praktikákkal kigyógyultam. Viszont, hogy kiszabadultam végre a karanténból, eljöttünk egyet kirándulni. Naívan azt gondoltuk, hogy ez egy egyszerű feladat lesz, de minden zárva van. Igazából egész délelőtt telefonáltunk, hogy hova tudunk bemenni, milyen múzeumot tudunk megnézni, és igazából mindenhol azt mondták, hogy nem, semmi nincs nyitva. Úgyhogy eljöttünk végül Martonvásárra, a Brunswick kastély előkertjében, mert hogy a kastélykert, úgy hívják, ami mögötte van? A kastélykert is úgy, ahogy van zárva, úgyhogy megmutatjuk nektek, hogy milyen a Brunswick kastély kívülről, mert hogy belül is teljesen zárva van. Alapvetően a kastély és a hozzátartozó óriási angol kert a Brunswick család jókor jöttünk. Igen, határozottan jókor jöttünk. Szóval ott tartottunk, hogy a kastélyt és a hozzátartozó óriási angol kertet a Brunswick család több generációja építgette, szépítgette, egészítgette ki, egészen az 1780-as évektől kezdve, 1949-ig, ha jól emlékszem. A háború idején sajnos, mint sok másik magyar kastély, ez is hadikórházként üzemelt, utána rövid ideig gazdátlanul maradt, majd pedig, ami szerintem nagyon érdekes, a Magyar Tudományos Akadémia fennhatósága alá került. Most mindenféle tudományos múzeum és kiállítás üzemel benne, mert a Magyar Tudományos Akadémia Agrártudományi Intézetének mezőgazdasági intézménye működik benne. Ezt jobban nem is tudták volna nyomtatni. Először a Brunswick család csak egy földszintes kúriát épített erre a területre, ami a török fennhatóság és a történelmi események alatt elmocsarasodott, és se házak, se semmilyen erdős rész nem maradt itt meg. Majd utána erre építettek emeletet, majd másik épületeket, és a többi, és a többi. Közben pedig elkezdték az angol kertet kiépíteni, amihez ugye fel kellett számolni a mocsarakat, és mindenféle különleges fákat és növényeket telepítettek ide, ezért is érdekes ugye a tudományos szempontból. Még egy érdekesség van, de mindjárt odaérünk, és elmesélem nektek azt is. Majd elfelejtettem, ott belül a kastélykertben, ahol az angol park is működik, felduzzasztották a Szent László patakot, és egy nagyon szép kis tavat, és a közepén egy szigetet alakítottak ki. Itt található egy szobor Beethovenről. És hogy kerül egy Beethoven szobor Martonvásárra a Brunswick kastély kertjébe? Hát úgy, hogy Brunswick Antalné 2 lányával elutazott a császári udvarba, hogy férjet találjon nekik. Ott kérte meg Beethovent, hogy tanítsa meg a 2 lányt zongorázni. Beethoven nem annyira szeretett tanítani a történetek szerint, mert úgy gondolta, hogy tanítson az, aki komponálni nem tud. A 2 Brunswick lányt mégis elvállalta. 16 napig foglalkozott velük, ez idő alatt összebarátkozott a testvérükkel, Ferenccel, aki később barátja és mecénása lett. Ezért található itt egy Beethoven múzeum. Én nagyon sajnálom, hogy most nem mehetünk be, mert oda vagyok a kastélyokért, kastélyparkokért és arborétumokért. Főleg mivel reggel azt olvastam, hogy 1953 óta környezetvédelmi terület a kastélyparkja, tele van mindenféle őshonos fafajtával, madarakkal, él például itt harkály, erdei fülesbagoly, és mindenféle olyan növény és állat, amit ritkán látni Magyarországon. Nagyon szeretek ősszel ilyen helyeken sétálni, de sajnos ez most egy ilyen időszak. Viszont mindenképpen visszajövünk egyszer, amikor már nyitva lesz. Itt a kastély előkertjében, a Brunswick Parkban találtunk 2 szobrot, az egyik Cserháti Sándoré, aki mezőgazdasági szakíró és tanár volt,
Különösen érdekelte őt a búza és árpa termés javítása és hozamának növelése, amiről könyvet is írt, a gabonafélék termesztése címmel. Rendkívül nehéz volt megjegyezni. A másik szobor, ami itt található, dr. Pap Endre mellszobra. Ő egy nagyon fontos személy volt a magyar agrártudomány életében, mert az 1950-es években elkészítette az első hibrid kukoricát Európában. Ezzel stabilabb termésátlagot tudtak elérni, így jobban tervezhető a kukoricatermesztés. Reméltük, hogy ennél többet tudunk majd nektek mutatni, de sajnos ez most így sikerült. Eléggé átfagytunk, úgyhogy megyünk és eszünk valamit, de hogyha rám hallgattok, mindenképpen jöttök ide egyszer kirándulni. Majd amikor már nyitva lesz. Mi is ezt fogjuk tenni, és legközelebb találkozunk. Sziasztok! Sziasztok!